Volt az 2,5 millió is. Most mennyit van? Semennyim. Mennyit tettél el? Semmit. Nincs olyan hülye a világon, aki ne tudná, mit kell tenned, ha van 2,5 milliód. Veszel egy időtálló házat, egy szar elpusztíthatatlan japán tragacsot, a többit berakod 3-4%-os kamatra, és megalapoztad a jövődet, érted? Ez lesz számodra a magány erődje. Ezzel éred el, hogy életed végéig azt mondhasd, kap be. Rá akarnak venni valamire? Kap be. Felhúz a főnököt? Kap be. Legyen egy házad, némi pénzed a bankban, és ne így áll. Mindenkinek ezt tanácsolom, legyen a szegény vagy gazdag. A nagyapád kockáztatott? Igen. Garantálom, hogy kap be pozícióból tette. A bölcsember élete azon alapszik, hogy kap be. Az Egyesült Államok is a kapbén alapszik. Király vagy? Van sereged? Tiéd a legnagyobb tengeri haderő? Kap be, szarfaszú! Elbasszuk mi magunk. Amit meg is tettünk, örökre elveszett a gyönyörű kapbe pozíciónk. Harmadik György szinte szülinapi ajándéknak tűnik. Ő Kalifornia 17. leggazdagabb emberének unokája. És iszik? Nem, neki pénz kell. Mert nem tudja, mikor kell azt mondani, hogy 2 millió pluszban vagyok, kapja be mindenki, van kocsim, házam, családom, mindenki van fizetve. Kap be!